Sziasztok, ez egy elég rendhagyó Rekordtán podcast lesz. Mint látjátok, nem az Eurosport stúdiójában ülünk, hanem kint vagyunk a Nemzeti Atlétikai Központ. Túl vagyunk a magyar bajnokságon, felavatták a stadiont, mi is próbálkozunk különböző eszközökkel, nem tudom, hogy ebből az egészből mit fogtok hallani. Igazából nem egy ilyen számszerű összefoglalót szeretnénk Zitával nektek nyújtani, hanem inkább csak kaféle élménybeszámolót. Mi is most először jártunk, mert mindenki először járt ugye itt ebben a versenyen a stadionban. Hogy tetszett? Nagyon! Egyébként egyöntetű vélemény volt, akivel beszélgettem erről, hogy mindenki az elsőnek azt emelte ki, hogy gyönyörű a stadion, csodálatos, fantasztikus, és de jó annak, aki itt versenyez, úgyhogy ez egy picit, hát igen, fájó annak, aki már abba hagyta, hogy a mi időnkben nem volt, nekünk ott volt ugye a Népstadion, de az egy picit talán másabb volt, és tényleg valami fantasztikus élmény volt szerintem már maga a bajnokság is, és hogyha ezt még lehet egy picit majd fokozni, ugye tele lesz a nézőtér, a hangulati elemeket, azt majd szépen kitérünk mindjárt rá. Én azt gondolom, hogy egy abszolút élvezhető és nagyon jó kis bajnokságon vagyunk túl. Abszolút, tehát erre a világbajnokságra ez egy nagyon jó stadion. Ott leszünk, ott szembe fönt egyébként, onnan fogunk majd kommentálni, és valahol minden este fogunk csinálni egy ilyen videót, akkor már reményünk szerint hárman, Gerivel vagy a fiatalok közül valakivel kiegészülve, azon túl persze, hogy csomó minden másra is számíthattok tőlünk. Tényleg nagyon nagy élmény volt ide kijönni, kívülről is nagyon jól néz ki az egész stadion, és belülről abszolút tényleg ilyen. A világbajnokság az szerintem az nagyon rendben lesz. Ezen nem fog múlni. Ezen nem a stadionon fog múlni, és jó volt látni egyébként azt, hogy azért ez egy atlétika stadion. Tehát ez azért erre épült, azon lehet vitatkozni, kicsit nagy, túl nagy, valami ilyesmi, de atlétika stadion olyan, ami Magyarországon nem volt még, ez egészen biztos. Mi volt a kedvenc versenyed? Hát bár egy picit csalódott vagyok, azért én a női távolt mondanám be itt a legvégén, hiszen arra vártam a két nap második felének a végén, vagy második nap második felének a végén volt, ugye az utolsó 3 csúcsszám, vagy 4 is tulajdonképpen, hiszen volt a férfi kalapácsvetés, a női súlylökés, a női 100 gárd döntő és a női távolugrás döntő, hát döntő, igen. Egy picit csalódott szerintem minden versenyző, akire számítottunk, hogy nagyot fognak ugrani, viszont meglepetések is születtek. Nem a győztes személyében, ugye 6.55-tel Bánhidi Farkas Petra nyert, Lesti díja 6.43-mal lett második, én szerintem a legcsalódottabb az Guyon Anasztázia, aki dobogóra sem tudott kerülni, úgy, hogy az első 2 ugrását belépte, és ott szerintem teljesen megzavarodott, nem találta úgy magát, hiába próbálta utána összeszedni, valahogy nem volt a napja, tehát hogy tényleg ez a. És én nagyon izgulok érte, mert ugye beszéltük előtte, hogy neki ez a verseny, ez azért egy nagy lehetőség, és jó lenne, hogyha itt is ugye 660 környékén, de senki nem ugrott úgy, ahogyan mondjuk. Miért nem ugrottak úgy a lányok, ezt van tipped? Gondolkodom rajta, nem tudom. Hátszélhiánya? Például a Diának az egyéni csúcsa ellenszélben volt, minimális, tehát egyesnél kisebb volt, de hogy ugye beszéltem az edzőjével előtt a Dömötör Balázssal, Gerivel beszéltünk, hogy ők is azért Nasztival az apukája készült, hogy ők sem ilyen eredményre készültek, 6.24-et ugrott végül Naszti, de azt mondjuk pont az ugrása volt a deszka előttről, a deszka 20 centi, előtte volt egy 10, tehát egy 30, az már egy 55-ös ugró, vagy 54-es ugrását volna, ha takra kiszámolja, és azzal jutott végül be a legjobb 8 közé, de ott megint nem tudott már javítani. Tehát, hogy ő neki. Ez egy biztonsági ugrás volt, ami azért volt, hogy ugrasson 6-ot, és utána nem tudott javítani. Nem tudom, nagyon sok mindenem múlhatott. A pálya elvileg ugyanaz, mint az MTK pályán, de nem csak ott, hanem a Honvéd pályán is rettentően jól ugrottak a lányok. Ugye Petra ott ugrott a 6.77-et egy héttel korábban. Szerintem talán, nem akarok hülyeségeket mondani, mert beszéltem ugye Dömével, Diának az edzőjével, és ő egy sok olyan dolgot mondott, amit én ugye tök máshogy gondoltam, és akkor utána rájön az ember, hogy mennyivel másképpen működnek az egyes sportolók. Bízom benne, hogy nem görcsölték el, de én egy picit talán arra gondolom, hogy túlagyalták kicsit ezt az egészet. pontok, VB szintek, tehát hogy ez így sok volt egyszerre, és egyikük sem tudta. És egyébként tök érdekes, mert én abban biztos vagyok, hogyha az egyikük átugrott volna ezt az egész blokkot, tehát hogy
akkor az összes megy vele. Tehát akkor valahogy így átdől a gát. Mert ilyenben tök sokszor volt részem, hogy szenvedtünk, így a 6-20-6-30, és kijött a szemünk a 40-ér, holott mindenki jóval jobb formában volt, és egynek át sikerült lendülni ezen a holdponton, és utána mentünk jó sokan. Tehát utána egy 20 centivel nagyobb volt a színvonal, és most megint ott lettünk volna. Akire viszont én azt gondolom, hogy talán nem sokan számítottak, az Rózsahegyi Bori, ő egyéni csúccsal lett végül bronzérmes, és Krisz Csarolta is, egy új egyéni csúcsot ugrott kétszer is, 6.38 és 6.29, és talán Borinak az volt a legjobb ugrása, de Csaroltának biztos, hogy nem. Hát, hogy ő jó párszor, nagyon sok belépés is volt, de a két fiatal, vagy Andrész Klaudiának is egy ilyen 6.30 körüli rengeteg belépése volt. Én ezt inkább a bajnokság meg az izgulás számlájára írom. Forma az nem gondolnám, hogy tükrözi a centimétert, de ettől függetlenül ezt vártam legjobban. Nem úgy sikerült most, remélem még ez nem jelent mondjuk casting oldalára nézve végleges, hát nem hibát akarok mondani, hanem inkább olyan kihagyott lehetőséget, amit később esetleg bánni fog, de biztos, hogy nem ezért jött ide. Ez a bajnokság utolsó eredményhirdetés, amit itt hallatok a háttérben, nem tudom, hogy mennyire sikerül majd lekevernünk a keverőpultnál, de megpróbáljuk így átbeszélni. A férfi 5000 méteres gyaloglás volt egyébként a zárószám. És egyébként, ha már itt tartunk, akkor lehet is hallani, de élőzenés eredményhirdetések vannak. Egyelőre még most itt bent van a stadionban, viszont amikor majd a világbajnokság lesz, akkor arra felé, pont ott a kamera mögötti területen külön lesz egy hely, ahol ezeket meg fogják tartani, és akkor nem lesz dilemma az, hogy mondjuk mikor ugye a himnuszt játszák, akkor felállnak-e a kommentátorok vagy sem, mert én arra emlékszem, hogy az állandóan így téma volt, hogy nem sokan álltak fel rajtunk kívül, amikor helyszínről közvetítettünk, Berlinben vagy Barcelonában, de mindig. És hát most itt nem lesz ilyen, amivel megszakítják tulajdonképpen a versenyeket. Igen. No, akkor szerintem ez volt az utolsó eredményhirdetés, lehet, hogy még egy 10 zene. Egyébként nem csak élőzenés eredményhirdetés van, hanem élőzenés bemutatás, és ez szerintem lesz a VB-n, sőt, mi több, a muslincák közben támadnak engem, mert sárga pólóban okosan. Szóval az élőzenés bemutatás, és van egy DJ, aki így magára aggatva a DJ pultot járkál föl alá, meg mindenféle ilyen játékok a nézőknek, tehát ez jó kis főprogram volt. Nagyon, és szerintem ez csak még egy ilyen bevezető program téle volt, én azt gondolom, de tényleg van egy ilyen az Instagram oldalunkon azért ezt lehet is követni, lehetett követni minket, és próbáltunk egy csomó videót oda felrakni, megpróbálom átrakni majd őket olyanra videóra, ami megmarad, vagy egy ilyen fókuszt csinálni belőlük, és akkor ott lehetett látni, hogy a kivetítő megjelent egy nagy QR kód, és azt be kellett olvasni, és akkor utána együtt játszott tulajdonképpen, akkor éppen ahol én is becsatlakoztam, 600 ember, aki éppen lefotózta és bekapcsolódott a játékba. Nem voltam elég gyors, hogy negyedik lettem. Későn kértél segítséget, a kicsit gyorsabban kér segítséget, ha megnyerjük. Igen, de 5 ponttal maradtam le a második helyről. Első Csics, ő azért elhúzott egy 20 ponttal, és az igazándiból a sebességnek köszönhető. De a lényeg az, hogy már itt is rengeteg olyan program, extrát láthattunk, amit szerintem a világbajnokságra hát még jócskán meg fognak turbózni. Az volt a koncept, azt gondolta szerintem mindenki, hogyha egy számot kell mondani, ami a legmagasabb 3-as átlagot hozza, az egyértelműen a női távolugrás lesz, de végül aztán a végén úgy alakult, hogy nem ez lett, hanem a női 100 méteres gátfutás. Megmerem kockáztatni, hogy a minden idők legszínvonalasabb magyar női gátfutó versenye volt. 12.93-mal Kerekes Gréta csak harmadik tudott lenni, mert egyfelől Kozák Luca alig elmaradva az országos csúcsától 12.72-vel nyerte a bajnokságot, és Tóth Anna óriási korosztályos csúcsokat döntögetve 12.84-el 16 század másodpercet faragott a legjobbjából. Én szerintem ő talán még Lucánál is jobban örül, de szerintem egyébként Gréta sem gondolom, hogy csalódott. Talán ugye azzal, hogy ő szerintem szeretett volna ezüstérmes lenni, mondjuk, és nem bronzérmes, de így szerintem azt, hogy Anna bejött 12.84-el, ami egy érdekes kérdés, most ezt így hirtelen nem tudom, hogy ugye szerintem Luca eddig nem volt olyan helyen, nem volt olyan pozícióban, hogy abból VB indulás lehessen, de talán még a memoriálon, hogyha valamit le tud tenni Anna, még lehet, hogy itt és ebben a számban is meg lehet a 3 indulónk. Ami pillanatilag ugye pont emiatt, hogy Naszti ugye nem ugrott annyira jól, női távolban annyira most ebben nem érzem, én hétfőn letettem volna az esküt, hogy Naszti is azt tetsz a VB-n, ez most
Ez most nagyon fájni fog ez a pár pont, ami hiányzik. Itt egy 20 centivel kellett volna nagyobbat ugrani. De minimum harmadiknak lenni. Tehát igen, minimum harmadiknak lenni. Inkább szerintem, hogy ott és benne volt, tehát azért dühítő, mert benne volt a lábában, tehát nem azért nem ugrott, mert többiek nagyon jól ugrottak a fiatalok, de hát nincsen, de ez van, ez a sport. Hát igen, ez egy ilyen játék, még azért van lehetőség, ugye azt sem zárták ki, hogy a 85-öt megugorják. Igen, tehát azt akartam mondani, hogy ugye Geri azt mondta, hogy ugye az édesapjával készül Naszti, és hogy ők nem akarnak számolgatni, tehát arra még van kemény egy lehetőségük, nagy versenyen, meg hát kisebb versenyeken attól még ugyanúgy ugornak szintet, tehát az ugyanúgy kvázi el lehet fogadni. Ilyen szempontból a női távol az egy jó műfaj, mert itt azért még lehet versenyezni párat. Párszor, egészen augusztus 1-i határidőig. Addig azért még lehet, illetve... Itt szerintem itt az, hogy pontokkal tovább, tehát hogy ranglistás helyezéssel bejusson, az meleg. Még itt puskázok közben a telefonomról eredményeket illetően. Nagyon-nagyon nagy meglepetést hozott a férfi gerelyhajítás. Igen, a nap első száma volt, ugye Rivasztóth Norbert ugye Dohában világbajnoki döntőt dobott, és 80 méter fölött járt már ebben az évben. Szerintem teljesen mindenki egyértelműen vette, hogy ha lesz magyar induló a világbajnokságon, a férfi gerelyhajításban, már pedig nagyon úgy fest, hogy a legtöbb versenyszámban azért lesz magyar induló, mert a Nemzetközi Szövetség el fogja fogadni, akkor az Rivasztóth Norbert lesz, de a mai napon ugye nem sikerült megszereznie a magyar bajnoki címet, amire azért is kellemetlen, mert ugye Herceg György viszont kis hiány 80 métert, ezt itt akarok centikkel, vagy puskázni, hogy ez mennyi volt pontosan, 79 méter, hol van a férfi gerej? Hát a legelső, nézd ott. Ja, férfi gerej, 79 méter, 89 cm-es óriási egyéni csúcsot, 23-as, 20-as, minden. Nagyon fiatal még, és nem olyan régen ugye 80 méter fölé is került a korosztályos gerelyel, tehát korosztályos ami kisebb paraméterek. De itt majdnem 2 métert javított, vagy másfelet ugye az egyéni csúcsán. És nagyon megverte Rivasztóth Norbert. Tehát, hogy ő ugye dobott az elején egy egészen jót, és utána azzal sokáig vezetett, és az utolsó sorozatban jött ez a hatalmas 79 méter feletti dobás, és arra még egyébként próbált is válaszolni Norbert, csak nem sikerült. Úgyhogy... De az volt nagyon, nagyon érdekes helyzet. Pillanatnyilag ugye Rivasztóth Norbert ott van, ranglistás helyezéssel a legjobbak között. Ugye, ha ott van, akkor ő indul. Akkor nem kérdés. Akkor lehet kérdés, hogy a Magyar Szövetség kit jelöl, ha ő kicsúszik onnan, és a rendező ország jogán kerül be valaki. És akkor az ugye lehet akár Herceg György is, még akkor is, hogy ő fiatal, és még ugye korosztályos versenyeken indulhat, akár világversenyeken most is, de azért az egy nagyon komoly döntés, hogy két versenyző van, kit mondasz, hogy kinek adod oda ezt az élményt, hogy hazai pályán versenyezhet egy világbajnokságon, ami soha többet nem lesz senkinek a karrierjében. Nekik már nem, igen. Tehát akik most kezdik az atlétikát, lehet, hogy nekik még igen. Hát mégis két oldalt kell egybe vagy összevetni. Az egyik a jövő, hogy majd, a másik pedig kvázi nem jutalomként, de hogy a kiérdemelt eredmények alapján. Lesz pár versenyszámban egyébként ilyen nehéz szövetségi döntés, ahol ugye nincsen egyértelműen a 36-ban, 48-ban magyar, ahol a szövetségnek jelölni kell. Egyrészt ugye vannak olyan számok, például ma volt a férfi 5000 méter, hogy ahol nagyon Vörösmárk és Karsé Gábor is remekül futottak, 14-10 belül, nagyon őszinte, nagyon szép verseny volt, de 14 percen kívüli idővel elfogadja a szövetség egyáltalán nevezésüket, vagy Karsé Gábornak a 29-30-as 10 000-ével, ami magyar viszonylatban mind a kettő nagyon jó futás, de hát ugye 10 000-en ott biztos, hogy ugye leköröznék kétszer a világbajnokságon. 5000 méteren ott az elődöntőben nem lenne olyan nagyon gáz szerintem a dologból, de ezek is kérdések, hogy vannak olyan számok, amikor nem biztos, hogy el fogja fogadni a Nemzetközi Szövetség a magyar nevezést. Szóval ez is nagyon érdekes lesz szerintem. Hát igen, meg még azért várjuk meg, beszélgettem itt tényleg nagyon sok atléta kijött, rengetegen régi atléták, fiatalok, gyerekek, tehát tényleg azért azt gondolom, hogy vagy csak úgy tűnt, nem tudom, de mintha többen lettek volna most ezen a magyar bajnokságon, mint mondjuk voltak az elmúlt években. Úgyhogy egy profi melegítőpálya van, ahonnan ugye már azt is kicsit demonstrálták, hogy hogyan lehet átjutni, akkreditációval lehetett bárhová bemenni, tőlem még a VIP-ben is, amikor van egy kártyánk, amire rá van írva, és még el akarták érni a személyemet, mondom, most ugye vicces. Vagy a 18 éves. Tehát, hogy így most jöttem ki, tehát hogy vissza kéne engedni, nem?
Szóval ilyen nagyon-nagyon betartottak minden szabályt, ami nyilván megint a filtróba... Nem lehet behozni kupakkal üdítőt, viszont hozzatok és fél kulacsot... liternél nagyobb nem lehet. Igen, de hozzatok nyugodtan kulacsot, bármilyen ilyen biciklis kulacsot, fél litereset, és van egy csomó ingyenes, vízes csap, ahol megtölthetitek, tehát egy kulacstöltő pontnak hívják, el van szórva egy csomó, tehát ez a része, ez rendben van, ne próbálkozzatok bár semmilyen ilyen műanyag flakonos... Fél liter lehet maximum az űrtartalma, és nem lehet rajta kupak, mert hogy az veszélyes, és amikor itt vásároltunk, vagy próbáltunk inni valót szerezni, ott sem kapjuk meg a kupakot. Tehát, hogy így a szénsavas italok, azok halálra vannak ítélve innentől kezdve, de tényleg, ahogy bejön az ember a fő bejáraton, ott rögtön neki megy egy ilyen kulacs-töltő állomásnak, vagy nem is tudom, hogy van elnevezve, az Instagramon is fönn van ez, majd megpróbálok tényleg egy ilyen highlights-ot csinálni, és akkor ott lehet megnézni ezeket az aranyosságokat, amivel találkoztunk, de én azt gondolom tényleg, hogy effektíve picit még ülepszik majd az élmény, azért is álltunk így össze itt, mert most még annyira így a hatása alatt vagyunk ennek az egésznek, én legalábbis igen, de szerintem, ahogy így beszélgettünk, talán te is. Abszolút. Tehát nagyon-nagyon-nagyon. Igaz, azon gondolkodtam el, hogy most mi van, hogyha nem indítottad el a felvételgombot. Mert ugye szemben ugye a szokásos hétfői podcastjaikkel, azért ez most úgy készül, hogy ezt itt most ketten itt összeraktuk ilyen sufniban. Na, nem olyan nagyon sufniban, azért vannak eszközeink már, szépen előreléptünk tavalyhoz képest, amikor ugye a Gyula Memorial Cindy McLaughlin beleintegetett az egyébként a magasugró szivacsra lerakott iPhone típusú mobiltelefonomba, de itt most azért már egyre komolyabbak vagyunk, ilyenekkel már nem csak mi, hanem nemzetközi szinten is dolgoznak ilyen eszközökkel, úgyhogy reméljük, hogy ez rendben lesz. És hát így azt mondtad is, hogy nagyon nem fogunk végigmenni, ugye nincs a szemünk előtt, mert tényleg annyira még nem is... Meg nem is ez a célja ennek a podcastnak. Nem is tudtunk átnézelődni, hogy ki mennyit ugrott, mit futott, mit dobott, tehát hogy volt ugye itt a legvégén volt a csúcs, versenyszámok szedve egymás mellett, de férfi rútban is nagyon jó, többen ugrottak 5 méter felett. Női rútban, Klettner 34-40. És ugrott új magyar csúcs magasságra, és én úgy tudom, akkor Fekete Fédra nyert magasugrásban, egyéni csúcsbeállítással, ő is ugrott egyéni csúcsban. Márton Anita is idei legjobbját dobta, Halász Bence is itt a végén az idei legjobbját dobta. Tehát, hogy azért én azt gondolom, hogy amit beszéltünk egy picit, talán lehet, hogy az is benne van, úgyhogy nem jött be a tippünk, se a 3, se a 4, se az 5. Senki nem csinált. Senki nem ért el olyan szintet, amivel automatikusan lehet, hogy a Luca szintje, mert ő ugye megfutott az olimpiai kiküldetési szintet, július 1-től lehetett, és ő neki ez a mostani 60 gátos eredménye, ez 100. Szintet jelent, 60 pláne 100 gátos, úgy még inkább. Szától fölér egy 5 BB szinten, és akkor nyert. De Geri nincs itt, úgyhogy nem mondjuk el neki, hogy ő nyerte a fogadást. Pláne, mert senki nem nyert, mindenki. Senki nem nyert. De reménykedünk attól, hogy azért nagyon sok magyar atléta lesz a VB-n. Van még valami, amit el akarunk mondani, vagy mehetünk aludni? Mert ugye ezt a 10 óra van lassan egyébként. Igen, lassacskán, igen. Hát szerintem igazság szerint így, ahogy lehet látni, a háttérben bontják a pályán mindent, úgyhogy vége mindennek, és most már valószínűleg jól is lehet minket hallani, és tényleg, aki tudja az eredményeket, azt akár a honlapon, az Atlétika honlapján, Atlétikai Szövetség honlapján, illetve a mi YouTube csatornánkon, vagy az Instagram csatornánkon megpróbálunk, amiket tudtunk felvenni. Tényleg egyébként az volt, ami egy picit megnehezítette a dolgot, hogy azért úgy szaladgálni kellett nekünk egyik helyről a másikra, hogyha látni szerettük volna azokat a számokat, amiket egyébként meg a tévén nyilván sokkal egyszerűbben lehet látni, úgyhogy majd nézzetek minket a világbajnokságot, mert akkor minden ott lesz, ha nem vagytok kint, vagy ha kint vagytok, akkor meg nézzétek a VB-t, és mondjuk egy applikáción lehet hallgatni majd az Eurosportot. Igen, és a VB-n egyébként tényleg aztán itt a végén minden nap után, minden nap zárásaként valahol innen jelentkezünk egy hasonló Atlétika tévés videóval, podcasttel, tehát arra aztán készülni is lehet, hogy egy negyed órával körülbelül a zárás után. Egy ilyen rövid kis kötetlen beszélgetés, csak akkor még benne lesz arról a napról a fejünkben minden, úgyhogy, mint hogy most is benne van, csak... Igen, csak akkor lehet, hogy lesz előttünk egy laptop, amiből az eredményeket, hogyha nézzük, igen, akkor egy picit talán jobban tudunk konkrétumokat is mondani. Itt tényleg az érzések, meg azok a dolgok, amik így
Hát igen, azért most nekünk igen, a versenyzőknek nem feltétlenül, de tényleg rengeteg olyan versenyzővel találkoztam, akik azt mondták, hogy óriási élmény. Tehát közük nem volt ahhoz, hogy esetleg a VB-n indulhassanak, de nagy élmény volt itt. Igen, úgy jöttek le, mint akik extázisban vannak, hogy úristen, ez mennyire szép és milyen jó volt, és hogy ők is indultak itt a versenyen, és hogy itt volt bent, tehát hogy abszolút pozitív élmény volt mindenkinek, a versenyzők között is, és tényleg kivétel nélkül mindenki csodálatra méltónak tartotta a stadiont, és az szerintem azért a mai megosztó világban pozitívum. Abszolút. Annyi még, amit tudjatok, hogy akinek a célegyenesre van jegye arra az oldalra, meg a két kanyarnak a célegyenes felüli részére, az egyértelműen árnyék. Délután árnyék, délelőttet azt még meglátjuk, azt mi se látjuk még pontosan, de szerintem akkor fordítva van, délelőtt a hosszú egyenesben van szerintem az árnyék, de hogy a célegyenes az hogyan, és hogy melyik része, azt még azt nem látjuk pontosan, de aki a célegyenesbe ül, az egy nagyon kellemes klímára, árnyékkal, apró széllel készülhet szerintem minden nap. Szerintem délelőtt az fordítva van. Szerintem délelőtt a hosszú egyenes kerülhet valamilyen szinten árnyékba, és akkor viszont ott van. Valamilyen szinten igen, csak hogy nem vagyok benne biztos, hogy például ott a mi részünk, az lehet, hogy egész nap árnyékos lesz. Azt nagyon szeretném egyébként. Igen, azt hiszem Barcelonában volt, amikor szereztünk ilyen óriási esernyőket, és az odat kuksoltunk, amikor ránk tűzőnap volt ott végig az Európa-bajnokságon. Hát itt talán ott, ahol mi fogunk ülni, ott a tető azért a fejünk felett lesz, úgyhogy én szerintem ott nem fog most ilyen probléma. Meg ugye a második sor, itt az emeleti lelátók, ott végig szerintem. Tehát oda nem fog besütni, aki oda vett jegyet, vagy oda kapott jegyet, ott szerintem teljesen mindegy délelőtt vagy délután, mert ott annyira ott van a tető, hogy az le fogja őket árnyékolni. No, ennyi. Hát szerintem. Ennyi, mert igazándiból igen, ez tényleg egy rendhagyó történet lett, podcast volt, de igyekszünk majd. Igen, minden magyar bajnoknak abszolút gratulálunk, és reméljük, hogy nagyon sokan lesznek itt a világbajnokságon. Nem csak a lelátón, hanem hogy indulnak is. Úgyhogy mi pedig jelentkezünk természetesen további tartalmakkal az Atlétika TV-n, sőt lassan-lassan ugye 20-án közvetítésünk is lesz megint versenyről. Találtok egy csomó videót az amerikai válogatóról, amire nagyon büszkék vagyunk, még hogyha nem is magyar kommentárral, de azért meg tudjátok nézni az eredményeket. Ha tudjátok, illetve a versenyeket is, ha tudjátok, akkor támogassátok akár azzal az Atlétika TV-t, hogy elmondjátok másnak is, hogy létezünk, vagy ha tudtok, akkor a Patreonon, vagy itt a YouTube-on is szuper köszönet formájában tudtok minket támogatni, és akkor mi még több versenyt fogunk tudni a jövő évben megmutatni nektek. Abszolút ez egy non-profit vállalkozás, amit csinálunk, küzdünk, mint malac a jégen, de élünk egy év után is. Itt voltunk most például, ez óriási. Életemben nem voltam még VIP-be, de kaptunk a szervezőbizottságtól kaptunk VIP meghívót, úgyhogy 3 darab vizet sikerült szereznünk. Én 4-et, én végigittem az összes vizet. Igaz, az utóbbi 2 az már csak egy pohárral volt letakarva, mert ugye nem kaptunk, egy szénsavas ízesített víz volt. Nagyon érdekes, ugye megvan minden szponzor a világbajnokságra is, és nyilván nem véletlenül ezek a vizek voltak most itt, meg majd lesznek is, és hát érdekes, de nem rossz. No, akkor ennyi mára. Köszönjük, hogy velük voltatok, sziasztok!